Reggel van. Másnap. Marcit láthatjuk. Közben Matyi mesélje nekünk az érdekes történeteit. Nem mindegy. Álom volt. Igen, értjük. Felnyitott az egyik ütői osztálytársú, vagy ki a faszova. Csernobyli atomerő. Addig, hogy ezt hallod, akkor egyrészt valami probléma van valószínűleg. Másrészt pedig miért nyitott fel a Csernobyl atomerőműnek, nem tudom miért. Ján Marci, én is tudnék tőled kérdezni dolgokat. Hajrá! Én azt sem minden egyes felnőtt ember csinálnak ebben. De milyen faszért nem kértél tőlem alufóliát a Mert a fogyaték? szemét az jó megtartja. Oké. Na, amúgy Matyi tegnap rosszul lett, de hál' Isten most él. Élsz, Matyi? Így van, így van. Úgyhogy lassan. Látom, mozgok. Egyelőre. Hú, de szuper. És aztán mindjárt megyünk, már lassan 8 óra, úgyhogy mennénk a Sátoraljaújhelyre, onnan meg Sárospotokra. Hát igen. Nagy sietségekkel ide értünk. Eintracht? Eintracht. De csak ennyi, hogy ide értünk. Bocsia. Itt vagyunk Újhelyen már, és hát megyünk át a határon mindjárt. Szlovákiába. Úgy. Hát ugye az volt, hogy elvileg a vasútállomásig mentünk volna, de ugye közben én tervezgettem, és így kiderült, hogy így sokkal gyorsabban tudunk közlekedni, és ez így jó is lenne. Itt vagyunk, többiek is fontos kiemelni, hogy itt vannak. Matyi éppen ott csinálja. Milyen Szombathely határa, Marci? Szlovákiai. Úgy, Szlovákiai határa, Újhely. Lépünk át, itt átlépjük azt a határfolyót, amit emlegettünk. És hát itt vagyunk Las Vegasban. Abban a pillanatban. Látjátok itt Szlovákiában? Itt Szlovákiában még a izék is mások a... Hogy hívjákok a... Sorompók. Úgy pozorlak. Szlovákos út. Biztos, hogy jó, mint a... Na, meg volt a szkevencselés, vásároltunk szépen. Pontosan. Volt egy kis turbulencia, Márton. Ja, én kiderült vagy csak 3 eurótól kell fizetni, hogy vissza kell menni, vagy még több dolgot venni. Hát jó. De minél az lényeg, hogy vásároltunk, vettünk szuveníreket, többiek kofolát. Hier kommt heiße Ware. Oké. Tehát beköszöntünk good morning-gal, aztán utána meg magyarul kezdett el beszélni a hölgy. Ja, de ennek gyakorlatilag csak mondjuk voltak ott. Hát igen, tehát... Ungán, hogy megnéztem, és csak 10% magyar, de még így is mindenki tud. Jó, persze, mert szerintem ide jönnek át dolgozni. Ja. Tehát igen. Most menjünk a Sátoraljaújhelyi Hősök teréne. És hát felszállunk a buszra, azt menjünk Sárospotokra. Most volt egy pillanat, amikor én találtam Tótvágyonban egy potit, és hát most Matyi Sátoraljaújhelyen. Ez egy embertől származik, szerintem ez egy rejtvény. Vagy mi vagyunk a kiválasztottak. És ezzel jelzik. Hagyjuk itt a következő kiválasztottak is megtalálhassák. Úgy. Ilyeneket nem szabad magunkkal vinni, ezek erekjék, amik mindenkinek tartoznak. Mindenki Úgy, abban a pillanatban mene. Abban a pillanatban. Megérkeztünk. Többieképpen azon veszekednek, hogy milyen szín egy busz. Nem is igaz. Azon viszont... Oké, elmondom. A busz az 4 kereken futó, Igen. sok embert elbíró, benzinnel vagy esetleg elektromos motorral működő jármű. Ebbe a trollibusz teljesen beleillik. Nem. De! Nem. Elektromos motorral működik, sok embert elbír, és 4 kereke van. Milyen elektromos motorral működik? Igen. Jó. Na, hagyjuk inkább ezt szerintem. Ez mondjuk ilyen horrorfilmes. Jó Istenem, konkrétan ez horrorfilm lényegében. Nem zárva volt. Itt van láng. Itt van ránk. Nem, most nem kell zárva lennie, mert 10-től kezdődik. Hála Istennek végre véget ért. Na, közben úgy döntünk, hogy előbb körbejárjuk kintről a várat. Pontosan. De azért oda még menjünk be előtte.
Oda nem tudunk. Nem, miért nem? Külön jegy kell hozzá. De akarod, majd beválltunk. Mondtam, hogy rezervféle külön jegy van, ott hátul látszik. Tehát most nem körbejárjuk. Meglátjuk. Majd meglátjuk úgyis a végén, hogy mi lesz. Bástya, bástya. Ezt első ránkodítő, hogy nem építettem. Azaz. És valami kváderkövekből áll, és szerintem azért veres. Azért veres, hát... Szuper. Várfal, várfal. Bárta. Az a legnagyobb csermelye, amit hallottam. Csermely, ahogy a többiek mondják. Na, de amúgy zsákutca, tehát fordulunk meg. Ja, Abban a pillanatban. Most itt vagyunk már a várban, tökre szép. Megvettük a jegyeinket. De bent már nem nagyon fogunk fotózgatni, mert nem nagyon szabad. Tehát azt hagyjuk. De amúgy igen, nagyon szép kívülről, majd a kiállításról úgy is jelentkezünk, hogy milyen volt. Tehát ja, mene, mene. Itt vagyunk a fegyverkiállításon, és itt szabad fotózni. Tümpanon, tümpanon. Örök komán. Marci éppen azonosítja szerintem. Olyan? Ez nagyon megcsinálta ilyet, mert nem rajnó, hanem valami nagyon hírás, nem tudom. Végeztünk a kiállítással, ugyebár Matyék közül veszekednek. Vélemény a kiállításról gyorsan. Nagyon tetszett. Sokkal Hát jobb a volt, mint a Marcinak tegnapi. ez az legkedvence volt már. Hát. Igen, az biztos, főleg a fegyverkiállítás, mert Marci ott elvezett. Ez zseniális volt, de a többi is nagyon jó volt, igen. Ja, amúgy eléggé informatív volt, de egy picit túl informatív is, mert én síkhülye vagyok ehhez, de hát azt már hagyjuk is. Igen, mert hogy üvegkuta. A kamerának is tessék mondani, majd ki miért üvegkuta. Igen, mert üvegkuta. Nem tudom, hogy hallatszott a kamerában. Na itt vagyunk, Eintrag, abban a pillanatban. És úgy voltunk vele, hogy én arra rávettem a többieket, bár nagyon-nagyon ficánk voltak, meg könyörögtek, hogy ne csináljuk ezt, hogy akkor már nézzük már meg ezt a patakot. Csak egyből igyekszünk bele, hogy jöhetünk. Igen, csak egyből be. Túl kicsi lehet, vagy mi? Túl szűk. Ez csermely, vagy ér maximum. Igen, tehát igen, mindjárt megnézzük a hídról is. Bodrog, Bodrog. Itt vagyunk a hídon. Ott is Bodrog. Meg itt is Bodrog. Abban a pillanatban Bodrog. És ártér, ártér. Zuflüstern. Tehát igen, amúgy jó érzés itt lenni. Lenin. De hát utálsz. Tehát utálunk, Marci. Most itt vagyunk már mindjárt vasútállomáson. Ha ide néznek, látják a tökéletes szocialista szín. Ott pedig még több van. És ott még van, ott még Ez sötét. már fel van az úton. Igen, ez a szocialista sárga üveg. Igen. Volt kék is, de az Természetesen van benne fém is, hogy erős legyen. Az nem tartja. Hát nehéz, mindennek nehéznek kell lennie. Nehéz ipar, nehéz üveg. Volánbusz, volánbusz. Szegens. Oda megyünk mindjárt, igen. Marci itt van, a vonat meg jönne. Így van, így van. Azért nem túl hozzá. Szépen lassan, komótosan. És ott állna meg. Ja, és így arra hatnál. Nem, mert az a 2B vágány, Matyi. Igen, tudom. Nem állhat meg. Abban a pillanatban. Abban a pillanatban itt átjön. Sőt, tudod, mit kell csinálni? Na. Fogod. Gyakorlatilag ne koppintasz. Szerencs. Ismét szerencs. Azért itt vagyunk megint szerencse, és most átszállunk mindjárt. Megtudtuk, az a csoda, az ott Abaúj Szántódra, vagy hova faszomban megy, mind az egy vagonjával. Ez a B1-es. Jó, hát ez nem olyan öreg. De mi az, hogy B1-es vágány? Mi az, hogy B1? Minél lassan jön a miénk is. Ez nem késik. Láttuk az embereket, ahogy ilyennel átjöttek akkor a Pestre sineken. Aztán láttuk. Mondjuk én bírnám, ilyen kis privát kocsi. Ja, az egyik átköpött
2 Péterre, aztán ment a barátnővel tovább, és izéneknek van, aminél hagyjuk. Na. Volt az azt, hogy gyerekeivel ment át. Ja, hát. De ez felesítés gyerekről. Ez ő. Mondom, hogy írok ez a beállását. De amúgy igen, ez ő. Nagyon recseg. Ez közel látni. Közel van hozzá. Jó, itt ebben. És abban a pillanatban Tokaj. Abban a pillanatban amúgy más bemutathatnád Kevin. Igen, az a Kevin. Igen, itt van Kevin. Ez az ott Kevin, ő Kevin. Ez a megálló pedig névtelen. Hát ő is már megtanul. Híven. Kapjon innen? Köz mozdony. Többi van még ő? Tényleg. Tényleg? És abban a pillanatban Tokaj. Ezek ők, és úton vagyunk Tokaj központja felé. A madárka pedig fürdik. De majdnem. Nem gacsaran, a fekete rigódottan még fürdik. Végeztünk a táplálkozással, majd lassan visszajelentkezünk. Szerintem Sátrajaújhelyről majd, hogy milyen volt a kaja, mert most sietünk. Hát ne késsük le a buszt, mert nem nagyon tudunk visszamenni. Tehát, hogy így. És igen, ezt akartam, hogy a Bodrog-Tisza együttfolyás, az hál' Istennek pont látható. És ez eléggé király dolog, hogy ja. És most pedig, most ezt is megtekintettük, átvettük a tokai életérzést, ezt a tipikus Tisza partján vagyunk, életérzést, akkor most vágtatunk gyorsan, hogy lenekésük azt a kurva buszt. Eintrag, itt vagyunk a Bodrog partján. Szerintem igen, csak főleg mivel én hivatalos dokumentumok benne. Most nem, de elkülönben. Nos, még elértük szépen a buszt, és most úgy döntöttünk, hogy lenézünk ide. Tehát jó. A kaja amúgy kurva jó volt, nekem nagyon ízlett, ugye én ilyen harcsa halásztal tettem. Többiek vélemény, Marci pontyot evett. Sok volt. Én tisztángot én nagyon imádtam. És nagyon sótlan volt, úgyhogy meg kell sózom, de az nem baj. Ne! Figyeljetek, minden sótlanra csinálnak. Mivel körbevonják, azt szokták megsózni, de úgy, hogy itt nem kell. Ja, hát én rántottam ki. Meg itt ez jogos, mert ha megsózol valamit, akkor azt nem tudom megcsinálni, hogy kevésbé legyen sós. Ez ilyen. Most partra szálltunk egy fárasztó buszút után, Eintrag úgy. Elég hosszú volt, igen. Igen, Matyi bealudt, tehát olyan szinten. Hát egy óra 20 perces buszút minimum volt. Igen. De az a lényeg, hogy itt vagyunk Sátrajaújhelyen. És benézünk a Lidlibe. Bevásárolunk holnapra, meg mára. Hazamegyünk, bezabálunk, meg pakolunk. És ennyi. Hát ja, lassan megy a buszunk, de még van azért egy kis időnk. Partra szálltunk ismét. Egy autó. Mikó házán. Mindjárt megyünk a szállásra, aztán már csak pakolás, vacsora, meg készülődés a holnapi napra, hogy holnap minden rendben menjen is. Hát ez szuper. Itt is ki van írva, ami a tengerszint feletti magasság, most nézem. Amúgy igen, Eintrag, igen. Tehát ja. Már csak a készülődés van. Ott van a hóautó, ami már elhallgatva el, nem tudom hány éve. Hát, ja. Ezt már idefele úton is észrevettük, hogy milyen csoda eszköz az. Hát Kelet-Európa vibes. Határozottan.